3, 2, bal egy nyúlik, 20 jobbon, bekapcsoltad a kamerát? Be! Jó, megint bal egy nyúlik, 200 felfelé. Nem baj, nyugi. Sima, a 200 után sima jobb és 70. Igen. 70 után jobb egy kisfék, bal 2 nyúlik. Jobb egy kisfék, bal 2 nyúlik, sima jobb. A bal 2 nyúlik, sima jobb. Ez szép volt, bal egy. Jobb egy erős kiengedett, 30, jobb 22 nyúlik. Jobb 22 nyúlik, 50, ez a jobb 22 nyúlik még, 50 felfelé. Nézd meg, bazd meg, ilyen kanyarban nem merek bele. Bal egy nyúlik, 80 felfelé dobál. Bal egy nyúlik, 80 felfelé dobál. Jobb egy nyúlik középen, jó? Jó. Jobb egy nyúlik középen, abból jön a bal egy, bukkan kiengedett. Jobb egy nyúlik középen, bal egy bukkan kiengedett, 30, jobbon mész, bukkan 150. 150 után bukkan, jobbon mész, 50. Sima bal bukkan, sima jobb, 150, fék, bal 22. Tehát itt végigmész, és ott megyünk majd be a bal 22-esbe majd. Ki lesz szalagodva, itt padlón vagy. Ott lesz a bal 22. Igen. Megpróbálunk megállni. Jó, jó. Nem biztos, hogy sikerül. Dehogy nem. Szép. Jobb egy nyúlik, 30 fékezel, bukkan, bal 2 nyúlik, figyelj itt a bal 2 nyúlik, Gabi. Sima bal. Jobb egy, bal egy fék, jobb 3, bal egy, jobb 3. Ez a jobb 3? Igen. Bal egy, jobb 3 nyúlik, nem levágod a jobb 3-ast. Jó, hogy szóltál, köszönöm. Na nézd, 100. 100, vége balon. Vége balon, sima jobb, nyúlik, 40. Sima jobb, nyúlik, 40. Bukkan, lefelé, 50, bukkan, 50. És sima bal nyúlik, kiengedett fék. Bal 12 nyúlik az 5 fánál, tudod? Igen. Ez a nagyképűs. Besokaltuk, nem baj, 100. Az meg ezzel jogkolmával ennél gyorsabban elfordultunk tavaly. 100 bukkan, 50. 100 a jobbon, bukkan, 50 fék, bal 2 nyúlik, köves, figyelj, bal 2 nyúlik, köves. Sima jobb nyúlik, 50, balon mész, sima jobb, dob, sima bal, sima jobb, felfelé, sima, menjél csak. Ha menne ez az utó. 40, sima bal, jobb egy nyúlik fék, bal 2, figyelj, köves, bal 2 lesz itt. Lekopik a kicsit a gumi. Ja, 70. Ez az, 70. Sima jobb nyúlik a 40-en. Bal egy nyúlik kiengedett, dob. 70, dob. 70 dob, 60. Sima jobb, kicsit dob, 40 dob, sima bal tő, figyelj, sima bal tő. Jobb egy nyúlik a 40-en, kívül mész. Jobb egy nyúlik a 40-en, kívül mész, 30. Sima bal fék. Mehetünk. Sima bal fék. Ezzel a gumival, baszd meg. Jobb 4, ne csúsztad. Oda basszom a és faszkalapok fejhez. Jobb 4, ne csúsztad. Lejátszuk videóval, kurva élet. 100. Kisfék, bal egy nyúlik, 100. 100, kisfék, bal egy nyúlik, 100. Dob, 120. Itt a dob, igen. 120, kisfék, dob gödör, bal egy 100. Itt a dob gödör, bal egy 100. Igen. Dob gödör, 100, sima bal, 30, jobb egy nyúlik a 70-en, 80 fölfelé. Itt a jobb egy nyúlik a 70-en, Gavesz. Igen. És 80 fölfelé. Sima bal 90. Igen. Sima jobb 30, sima bal fék, sima jobb bal 3 gyenge, széles kurvára kiengedett. Oké? Még mész, és itt lesz a bal 3. Kiengedni, mint a VFC-t. Ez szép, bazd meg. Hát ez 40. nem én csinálom. 40, bukkan. Beszél meg a Matadorra hátul. 50 a balon. Bukkan, 40. Bukkan fék, és ott a jobb 4-es látjuk. Íven próbáld meg tartani most.
bazd meg, nem tud kijönni. 50, bukkan, sima bal sziklás belül, bukkan, 40, sima bal sziklás belül, bukkan, 40, bukkan, 30 lefelé, jobbon, mert jön a bal 2, nyúlik, jobb 1, 50 kisfék, bal 3 gyenge nyúlik lefelé, Igen. bal 3 gyenge nyúlik lefelé, és 50 lefelé, bal 3 gyenge nyúlik, az meg. Hát széktávos az igazi. 50 lefelé, sima jobb az 50-en, sima bal, és 150 lefelé, jobbon mész, és itt lesz a lassító, tiszteljük meg, Gabi. Igen, valahogy megállunk. A lassító pedig bal 2, jobb 1 nyúlik, bal 2, tiszteljük meg. Nem baj, aztán egy kicsit hosszabb a féktáp, Gabi, meg itt azt a jobb 1 nyúlikot figyeljük. Ez az, bal 2, ez szép volt. 200 az aljáig fék, és ugyanilyen lassító balról, bal 2, jobb 1, bal 2. Ezt is tiszteljük meg, Gabi. Nem baj, az, ha egy kicsit hosszabb, majd következőre. És jön a bal 2 nyúlik, kintről kezded, és végető. Kintről kezded, végető, 140. 140, gyerünk! Ez az. Ezt nem hiszem el. 140 után sima jobb, 70. Sima bal tő, Igen. sima bal tő, bukkan 150 a balon, a végén pedig dob, Igen, a dob. végén dob, igen. Igen, 40 dob. Bukkan 50, bukkan, sima Hopp. jobb lefelé, igen. Igen. Bukkan 50, bukkan, sima jobb lefelé, 40 dob. 40 dob, sima jobb nyúlik, és a balon mész, itt jön a sima jobb nyúlik, Igen. és a balon mész, és 100 lefelé, és jön a lassító jobbról, látod? Igen. Tiszteljük meg. Jobbról, jó. Igen. Ez az. 100, a balon mész. 100 a balon mész. 70 fölfelé. Bukkan, sima bal, bukkan 50, 70 fölfelé, bukkan, sima bal, bukkan 50. Oké. Bukkan az elágban, és 200... Oh, Bazd meg! mi a fasz van itt? Aha, ezt valamit el. Jó, Jó, menjél. semmi gond, igen. Nyomjad. Hát jó van, bazd meg. Megoldjuk, bazd meg. Jó, akkor most 250 a fákig. Valószínűleg reméljük már nem lesz gond. 250 a fákig, balon mész, és jobb 11 nyúlik, azt szerint elfér. Igen. És utána 100 fölfelé. Na most figyelj, 100 fölfelé, Igen. után már fékezel, és jön a sima bal 20, és jobb 3 nyúlik csörlőházi. Jobb 3 nyúlik, ez szép volt, bazd meg. És 200, na végre, ez szép volt. Aha. 200 fékezel, és bal 1 erős tő, jobb 2. Figyelj oda. 200 után fékezel, bal 1 erős tő, jobb 2. Bal 1 erős tő, jobb 2. Jobb 2, sima bal, 150 felfelé, a balon mész, a belógó bokorig, 150 felfelé, a belógó bokorig. Utána sima jobb, sima bal, és 140 fölfelé, a balon, és a végén pedig jobbon mész, jó? Jó. A 140 végén nyomunk egy sima bal nyúlik, és a balon maradsz. Tehát Igen. a sima bal nyúlik, balon maradsz, bukkan, mert jön a jobb egy nyúlik 200. Igen. Itt balon maradsz, tehát sima bal nyúlik, bukkan, jobb egy nyúlik 200. Itt jön a jobb egy nyúlik 200. Ez az, nyomast, ez az 200. Ajaj. 200 után bukkanunk, sima jobb nyúlik, sima bal fék, 40 fék, és bal 3 a táblánál, Oké. vágod? Vágom. A Sima tábla jobb már nyúlik. látszik. Így van, Igen, tehát sima most- bal. Sima jobb nyúlik, sima bal fék, 40 fék, és bal 3, itt a fékez. Ez az. És 70, ez szép volt, ez az időben Hát. féketünk. 70, jobb egy nyúlik kiengedett. 90, a tábláig fékezel, és a balon mész, mert jön a jobb 112 lefelé, és fékezel, mert jön a bal 22 nyúlik. A jobb 112-t jobbon tartsad. A jobb 112 jobbon, mert a bal 22 nyúlik jön. Bal 22 nyúlik, és 30 felfelé. 30 felfelé, jobb 2 kiengedett, 100 és a balon mész, jobb 2 kiengedett, 100 és a balon mész. Nézd meg, bazd meg. Bukkan, sima jobb 80, jobbon. Igen. Na most itt figyelj, tudod? Figyelek, tudom, a bal. Sima bal és kisfék, bazd meg. Kisfékezzünk, és utána a bal 11 kienged. Egy kisféket Igen. tegyünk bele. Egy kisféket itt majd tegyünk bele, és bal 11 és 50. Látod? Ez az, szép volt. 50,
Már kisfék kellett, elég volt. 50 dob. Tudnék egyenes menni, az kurva jó 70 lenne. balon mész, figyelj ide, 70 balon mész, jobb 1, sima bal 40. Jobb 1, sima bal 40, sima bal gyenge 20, sima bal gyenge 20, kisfék, bal egy gyenge nyúlik 40, Oké. jobb egy nyúlik kiengedett 50, jobb egy nyúlik kiengedett 50, sima jobb nyúlik 70, bukkan cél, Igen. és fékezem, mert jön a bal 3 nyúlik, ezt még vegyük be, ezt a bal 3 nyúlikot. Ez az a cél. Bravo, c'est bon. Hú, basz.